szarod magad, mi van? Te ott van Na, jó, akkor szartészen magad, na. Normálisan mondta, ne már idővel ugassál. Neked mondom, szartészen magad. Már megtudod. Normálisan beszélnek, mit kell csinálni, hogy mire száll? Összeszarjam magam. Szólt neked a nő. Szarjam össze magam, De mire nem száll. érdekes. Na. Nem akarnak megütni, mert ilyen